A lakótelepi tömbházak szellőzőcsövében lerakódó, zsírban gazdag szennyeződés tűzveszélyes is lehet. Éppen ezért időnként tisztítani is kell ezeket a csöveket. De erre is létezik technológia. Ezt fölülről csináljuk a tetőről szárazkefés módszerrel. A lakókat kiértesítjük, hogy a szellőzőnyílást takarják le. Nem valószínű, hogy bejut oda a por a tisztítás következtében, de azért magunkat levédjük így a biztonság kedvéért. Fölül egy szárazkefés módszer, illetve egy nagy teljesítményű porelszívóval, ahogy a kefe megy a csőbe, halad lefelé, pörög a csőbe a kefe, és a nagy teljesítményű porelszívó pedig a felszabaduló zsíros port szívja ki a cső belsejéből. A videokamerás rendszer az azért szolgálja, hogyha elakadunk a csőnél, a csőbe sérülés van, nem tud lemenni a kefe, illetve valamilyen olyan idegen tárgy van benne, hogy akkor azt föl tudjuk mérni, hogy ez hol van, mi lehet ez, és hogy el tudjuk távolítani. A géppel felszívott koszt összegyűjtik, majd veszélyes hulladékként kezelik. A csövek tisztasága innentől kezdve sok szempontból hasznos lehet. A rovarok azért használhatják közlekedési útvonalként ezt a csövet, mert ugye a fölhalmozódott por miatt nincs már ilyen elszívás, mert hogyha jó az elszívásban, akkor nem megy bele rovar, de hogyha már nincs elszívás, akkor persze azon is tudnak közlekedni. Egy ilyen épületnek a tisztítása egy-két nap alatt lezajlik, ez attól is függ, hogy közünkre van problémába, mi van a cső belsejébe, találtunk már benne pelenkától kezdve WC papírig, de volt olyan cső is, amit be kellett vágni a lakásba, mert benne volt egy fatönk, amit nem lehetett máshonnét kivenni. Találtunk már benne 30 méter rótkötelet, és hogyha nincs benne semmilyen meglepetés, akkor viszonylag gördülékenyen megy a dolog. Ezeknek a csöveknek a tisztítása, gyakorlatilag amik vannak panelházak, ezekben a szellőző csövek nem voltak megtisztítva még sosem. Minden esetre csináltunk már szellőző tisztítást olyan házba, ahol megpucoltuk ezelőtt 5 évvel, és 5 évre csináltunk egy következő tisztítást, és bizony volt benne szennyeződés. Tehát azért egy 3-5 évente érdemes lenne ezeket kitisztítani. Minden esetre ezek a csövek nem igazán voltak még tisztítva, amióta ezek a házak állnak.